Sziasztok! Üdvözöllek benneteket a Minden, ami Buskás az csatornán, és majd rendhagyó adással jelentkezünk. Anti barátomhoz jöttem át, itt vagyunk csak a kertbe. Azért nem mentünk ki az erdőbe, ennek több oka van. Az egyik az, hogy bemutassuk nektek ezt az alkalmatosságot, ez egy hobókályha. Ez a legnagyobb jóindulattal is maximum a modern vonalas kütyűkraftba fér bele, mint bushcraftba. Ez egy olyan hobókályha, ami... Aha, így. Jó, tehát ez egy nagyon érdekes hobókályha. Ez egy komplett rendszer, a BioLite forgalmazza. Tehát nem egy gagyi kínai valamiről van szó, hanem egy igen komoly történetről. Például azért nagyon hasznos ez a szerkezet, mert föl tudjuk tölteni róla a telefonunkat. Most ki lehet engem röhögni, hogy az erdőben minek telefon. Azért kell telefon, mert elveszünk, eltörik a lábunk, máson nem tudunk segítséget hívni, úgyhogy igenis fontos az, hogy a telefonunk föl legyen töltve. Nem mondom, hogy ez a legjobb opció a telefon töltésére, ez már inkább egy ilyen vízitúrázós, autózós, motorozós, kempingnek kemping eszköze lehet, hiszen súlyából adódóan ez ugye 1,5 kiló, és van még hozzá 1 kilós ilyen grill feltét, tehát ez nem az a hátizsákos történet, de mindenféleképpen egy komfortos és egy kultúrált valami, ami nem utolsó sorban jól működik, úgyhogy Antti most szétszedi és bemutatja nekünk, hogy milyen részekből áll. Tehát van maga a főzőedény, és maga a főzőedényben van benne a hobókályha, és a hobókályhában pedig a... Ez egy hőálló valami, ezt lehet lánggal melegíteni? Ez hőálló, ez egy és műanyag szilikon a kis pereme, tehát az nem olvad meg, illetve az edénynek a füle is nem műanyag, mint a kínaiaknál, hanem szilikon, ami nem olvad meg soha. És ez pedig az áramfejlesztő rész? Így van. És két verziója van. Ebben a verzióban van egy kis ventilátor is, ami alul fújja be a levegőt magába a kályhába. Itt ezen a részen? Itt alul van egy luk, és alulra fújja felfelé. Az a rész pedig maga az elektromosságot termelő kis egység. 3 lába van, elég biztonságosan fel lehet velük állítani. És főzőedényben van még egy tálka, teljesen kompatibilis, tök stabilan rá. Úgy, hogy látszódjon ez a áramfejlesztő rész is. És akkor ide most rakhatunk bele vizet, és akkor nekiállhatunk vele főzni, igaz? Igen, légbe ennyi idő alatt felállítható. Így van, és akkor még mi van hozzá? Még van hozzá ez a... Van hozzá egy lámpácska, amit fém szárral láttak el, így bárhol be lehet állítani, és érintős a kis panelja, hogy megnyomod, elkezd világítani. Ez egy 100 lumenes lámpa, hogyha jól tudom, igaz? Adtak hozzá egy ilyen kis fire starter, akármit. Van hozzá és USB kábel. Van egy ilyen kis tálca hozzá, ezzel lehet előkészíteni, aprítani, ilyesmi. És van hozzá egy ilyen grill, amin van alul egy tűz, vagy egy hőeloszlató kis tálcsácska, és arra jön rá maga a grillrács. Aha. Van 2 lábacskája, kihajtjuk, rátesszük, nagyon kitalált és így föntről lehet pakolgatni a tüzet. Jó, tehát így lehet föntről pakolni. Nagyon elmés. Jó, azt vegyük le most. És akkor próbáljuk ki, forraljunk benne vizet, és nézzük meg, hogy sikerül-e telefont tölteni róla. Ha hozunk vizet, és akkor tüzet rakunk benne, jó? 2 fokozatú ventilátor van rajta, egy erősebb és egy gyengébb fokozat, illetve ki is lehet kapcsolni. A ventilátorra könnyedén szíthatunk benne nagyon magas hőmérsékletű tüzet. Úgyhogy most akkor meggyújtottuk. Kimértünk egy liter vizet, ez körülbelül 4,5 perc alatt forralja föl, 1,5 literes egyébként az a főzőedény. Ezt így rárakom, és ráteszem a fedőt. Szilikonos is szilikonos, igen, rá kell pattintani, körbe kell így vinni, és akkor hamarabb föl fog forni. Tehát így gyakorlatilag működik a dolog. És akkor most nézzük meg, hogy most már van lángunk, hogy tudjuk-e tölteni mondjuk a telefont róla, jó? Először nézzük meg a lámpáját, az talán egyszerűbb, dugjuk rá a lámpát. Tehát van hozzá a kis lámpácskánk, egy saját belső aksival rendelkezik a készülék, ezáltal még mielőtt égne a tűz, már tudom fújni az aksiról, és mivel hogy alulról nyomatom be a levegőt, így mint egy lángszóró lényegében folyamatosan meg van táplálva oxigénnel, és egy sokkal hatékonyabb égés megy végbe. A vizem lényegében már majdnem forr, látszik, hogy gőzölök kifelé, és a
lámpácskája pedig szopat. Vizet fölforraltuk vele, a telefon tölti, kis lámpája működik az egész konstrukció, egy kifejezetten masszív és minőségi cuccnak érzem, így bármit fogok meg rajta, mindenhol a minőség árad. Ez az árában nyilván megmutatkozik, mert baromi drága, tehát ez 260 euróba kerül. Teljesítmény ennek hogy alakul? Hát teljesítménye a normál USB 5 volton, 2 wattot ad le normál teljesítménybe, és csúcs teljesítménybe tud 4 wattot. Ebbe van egy akkumulátor, Így van. amit ugye, hogyha nem használunk, akkor is erről az akkumulátorról tudjuk tölteni a dolgokat, illetve a maximális teljesítményt akkor adja le, amikor a legmagasabb hőfokon ég itt a tűz benne. Ezt a kétfokozatú ventilátorral tudjuk beállítani, és akkor amikor igazán toljuk rá a levegőt, akkor ez nagyon meleg tud lenni. A grill része is, most ugye nem sütöttünk rajta, de a grill része is kifejezetten jónak mondható, és úgy tűnik, hogy működik, szép lilára színeződött az egész hóbelevancit, úgyhogy biztos, hogy egy működő dolog. Meg hát ennyi pénzért működjön is, igaz? Tehát... Igen. Meg azt érdemes még róla tudni, hogy teljesen zárt égéstere van, és itt tűzgyújtási tilalom idején is használhatjuk, akárhol lényegében. Hogyha kérdésetek vagy észrevételetek van, azt itt kommentben megtehetitek, kerestek minket a Facebookon, illetve iratkozzatok fel itt a sarokba a YouTube csatornánkra, valamint kerestek minket a mindenamibuska.hu-n. Sziasztok! Hello.